úr, képviselőasszony, képviselő urak, kormánymegbízott úr, elnök helyettes úr, alpolgármester úr, kedves vendégeink! Tisztelettel köszöntöm Önöket és az élő közvetítés nézőit a kibővített és felújított Székesfehérvár piactéri kormányablak ünnepélyes átadása céljából rendezett ünnepségen. 2010-es kormányalakítás után a Fidesz-KDNP vezetésével létrejött kormány alapvető célkitűzése az volt, hogy a közigazgatás területi rendszerét is megújítsa. 14 dekoncentrált szakmai területi állami szerv integrálásával létrehoztuk 2011. január 1-ével a Fejér megyei kormányhivatalt, amely a korábbi közigazgatási hivatal, törzshivatala és 2 további szervének az integrálásával jött létre. Bevallom őszintén, azt ne próbálják meg, hogy a kormányablakokkal kapcsolatban Imre Herceghez intézett intelmekben bármit is találnak, tehát ez a rész hiányzik abból, nem tudjuk visszavezetni, de ugyanakkor azért mégis az ügyintézésről, vagy a hozzáállásról egy mondatot hadd idézzek az intelmekből. Ezt írja Szent István fiához: légy türelmes mindenekhez, nem csak a hatalmasokhoz, hanem azokhoz, akik nem férnek hozzá a hatalomhoz. Pontosan ezt jelzi az, amit mi egy újfajta kultúrában, munkakultúrában, közigazgatási kultúrában, itt a kormányablakokban megpróbálunk kialakítani.